Szevasztok srácok, üdvözlök mindenkit itt a Marvel Midnight Suns streamünkben. Ez a játék nem most jelent meg, ez már igazából december 7-én azt hiszem megjelent, viszont láttam róla videót. Úgy, hogy képzeljétek el, hogy elém sodorta a YouTube algoritmusa, és bele is néztem, hogy hát ez meg micsoda, és onnan láttam, hogy Sziangi papa, onnan láttam, hogy ez egy egészen érdekes játék, majd ahogy utána néztem a dolgoknak, kiderült, hogy ezt az XCOM, vagyis az XCOM fejlesztői készítették, és ezt én nagyon-nagyon szeretem, ez a Firaxis Game. És alapjáraton ezt úgy csinálták meg, képzeljétek el, hogy a szuperhősöket fogták és berakták az XCOM-nak a játékmenetébe, valamint ezt megspékelték egy ilyen bázismenedzselős RPG-s cuccal. És ez döbbenetes volt, hogy ez nekem kimaradt a tavalyi évben. Persze rájöttem, hogy azért maradt ki, mert ott volt a Pokémon, meg ott volt a God of War Ragnarök, és nyilvánvalóan a God of War Ragnarök az egy eléggé hosszú végigjátszás lett, hiszen azért eléggé sokat kellett vele dolgozni. Szia, Imre, vártad ezt a játékot? Na, képzeld el, hogy nekem ez most jött szembe, úgyhogy hát ugyan nem most jelent meg a játék, de tudjátok, minden hashtag egyes streamben el szoktam mondani, hogy milyen a doboza, ezt meg szoktam nektek mutatni, ilyen a PS5-ös Midnight Sunsnak a doboza. Én az Enhanced Edition-t vettem meg, de van egy Deluxe Edition, ami egyébként 27 000 forint, ami szerintem kicsit sok. Ilyen a hátoldala, ilyen a nyitója, ilyen pedig a gerince, úgyhogy tök jól néz ki egyébként a polcon, már csak azért is, mert ilyen tök jó betűtípussal van írva. A belsejébe belenyomtatták, hogy ne edd meg, mint ahogy szokták volt, meg kapsz hozzá egy ilyen kódot, amiben van még bónusz content. Igazából ez ilyen, de ezt azért merem nektek megmutatni, mert én már ezt elhasználtam, úgyhogy ezt a kódot már ne írjátok be, mert már én felhasználtam, viszont van hozzá bónusz content, úgyhogy ez tök király. Alapvetően ennyi, előrendelő ajándék nyilván nem jár érte, mert nem előrendeltem, hanem csak simán bementem a boltba, azt megvettem. De nekem nagyon tetszik, szia Exterion. Úgyhogy szerintem nézzük is meg, srácok, amit tudni kell róla, mondom, ez egy RPG, és nagyon sokan dicsérték a játékot. Egyébként tesztek közül, akit elém sodorta a tesztjét, az Óvé Zoli, Otherworld tesztjét néztem meg, és neki nagyon tetszett. Úgyhogy úgy voltam vele, hogy hát basszus, azért megnézem én is, és tetszett. Néztem róla egy csomó gameplayt, meg mindent, úgyhogy nagyon tetszett a játék. Nézzük meg, srácok. Most fogom először elindítani veletek együtt, úgyhogy tekintsük meg, milyen lett a Marvel Midnight Suns PS5-ös verziója. Unreal Engine. Szia, Wolverine! Igen. Igen. Jó. Oké. Nyilván emiatt majd lesz mikrotranszakció játékban. És a 2K nem tud élni mikrotranszakció nélkül. Eddig a zene tetszik. Boldog évet mindenkinek, Sphinx Mester, boldog évet neked is. Na, srácok. Itt van, ugye nyilvánvalóan van egy marketplace, ugye mondtam nektek, hogy a játék egy 2K game, tehát ez dugig van általában mikrotranszakciókkal, de most ezen ne dühögjünk. Benézek az options-be. Choose difficulty. Azt mondja normál, és nem is tudom átállítani, hiába nyomok itt bármit. Ez itt mindenképpen nem is tudok oda venni, hogy beállítsam, szóval az annyi. KO frequency, accessibility, video. Van egy kis gamma. Hát világosítsunk rajta egy picit. Sound effect voice. Azt mondja Stone indicator into subtitles e.g. Indicators in subtitles. Jaj, ezt nem akarom, hogy most valaki szarkasztikus, vagy éppen viccel, vagy sem. Jó, akkor nyomjunk egy new game-et. Van a story mód, azt meghagyjuk a krumpliknak.
De nem egyébként, és nem is lehet fentebb menni. Ultimate. Enemy health plusz 125%. Hé, ez nem ugyanolyan, mint a Diablóban, hogy minél fentebb állítod, annál nagyobb a reward. De ez ugyanolyan, mint a Diablóban, hogy Hellen, Nightmare-en vagy stb. Nyomkodod a játékot. És akkor ha a sztoriban nyomod, akkor nagyon nagy a krumpliság, de ha normálban nyomod, akkor igazából mindenért egy ilyen decens cuccot kapsz. De ha mész föntebb a nehézségbe, és mi nyitja meg? By completing missions and collecting star ratings. Hogy játszani kell a játékban először normálban, hogy lehessen. Oké, akkor megyünk normálban. Play tutorial mission. Yes. Enable tutorial help pop-ups. Yes. Launcholjuk a kampányt. Igen, Wolverine. Itt a Hydra. You know how much I hate this hocus pocus nonsense, Faustus. Now you want to tell me just what the hell is so important? Őt crossbone. Tényleg. Tényleg. Felgyúrta magát. Lehet nem neked való lesz? Dehogy nem. You who rise with the moon in darkness, who prepares the path for the midnight sun. Turn your merciless eyes upon us and arise! Nice show, Doc. Next time, call Seymour. Better yet, I'll just shoot you and save us all the trouble. Ők most feléresztenek valakit. Lilith? Nem tudom ki az. Persze nyilván rögtön ott fölé hajolnék egy ilyen éppen halálából felkelő akárminek. Perifériát nézd meg, Angi papa. Nagyon jó sorozat, ha még nem láttad. És most mindenki meg is halt. Gondolom crossbone nem. Midnight Suns. Igazi Marvel-es logó. Azért ismerjük el, srácok, a VFX-hez értenek. Meg a Cassian Andor sorozatot ajánlanám még neked, Angi papa, az nagyon jó. Nekem személyesen nagyon tetszik. De a 1899 is nagyon jó. 1899, bocsánat. Head back to your magic castle. You ain't welcome here. Johnny Blaze. Wolverine, nagyon szépen köszönöm a támogatást, hálás vagyok érte. Köszönöm szépen. Aranyos az a kis emoji. Oh, Doctor Strange. Köszönöm a szupercsetet. Answers no. This is the secret guardian you dragged me 5,000 miles to meet? Who's the mouth? Mr. Stark is brash, but I assure you he can be trusted. Wait, you seriously don't know who I am? The fabric of magic is shifting, Johnny. The prophecy of the Midnight Sun is upon us. Na. Your last crusade cost me plenty. This time I intend to look after my own. Hey pal, I don't think you understand. Things are changing. 2 + 2 no longer equals 4. Up is sometimes down, and Strange here is actually starting to make sense. Do I look like someone who gives a damn about any of that? No, you look like you should be bouncing for the double deuce. Listen, all I know is hell's coming, and my pal here says you can help. That's where you're wrong. Hell's not coming. It's already here. You're welcome, Robo-Man.
Iron Man? Roboman. Ez jó. Ez már tetszik. It's okay. It's fine. I know what he meant. Mi ez a kis bajusz? Na, és akkor itt lehet látni az XCOM féle körökre osztott stratégiai játékot, amit behoztak ide a Marvel világába. Johnny Blaze has sacrificed a great deal for this world already. I am Supposedly famous. Igen. Just a time was the one thing we didn't have. All right, let's just wrap this up. I've got sand in my nanopolymer weave. Igen. Ez az attack card. Damage enemies. All attacks grant. Igen. Some attacks have added effect like knockback and stun. Continue. Nincs heroizmum, van blast és van még egy blast. És akkor mondjuk én azt mondom, hogy támad Roboman őt. A blast-tel. Így. Ez ki is káoszta Mr. Havert. Akkor én azt mondom, hogy ezt is, és itt is van ugyanúgy találati probléma. Mehet bele a blast. KO. Okay. Not bad. Not great, but not bad. Am I really gonna have to bring out the big guns for this? Heroism. Kind of powerful and decisive. Playing heroic card requires heroism. És most nekem van 2. És akkor ki tudom választani. Mondjuk akkor menjünk rá erre. Damage every enemy. Van több info is róla. És itt meg lehet nézni a kártyát. Ó, nagyon jó. Confirm. Go. Király. Once you have played your cards, finish your turns. És akkor nyomok egy ilyet. És akkor jön reinforcements. Aha, gondolom most lehet majd... most húztunk új kártyákat. Vannak minionok és vannak elitek. Alapvetően a minionokat nagyon könnyű. Marvel Champions TCG. Igen, Angi papa, ezt most fején találtad a szöget, így van. Az eliteknek kell egy kicsit több támadás, mert nekik van egy csobó HP-ük, tehát ők nem halnak meg instant. Hide each card may be wasted on minions. A minionokra ne... Ne használjuk el a képességeinket úgy, hogy a minionokra a hero képességeket. Nézzünk egy knockback-et. Knockback. Igen. Ja, hogy egymásnak is... aha, tehát egymásnak vagy valamilyen tárgynak érdemes. Aha, hogy merre menjen az ütés. Hát akkor én azt mondom, hogy szerintem sebezzük le ezt itt, és akkor ő ott meg is hal. És akkor mind a kettő káoszva lett. Van egy heroism. Nézzünk egy blastet. Nem fog meghalni tőle egyébként. Csak ugye 5-öt sebzünk bele. És ez meg egy heroism kártya. Nem tudom. Oké. Nézzük meg akkor ezt. Ő ebbe bele is fog halni rögtön. Dang. Overkill. És most nincs kártyánk, úgyhogy endelni kell a turnt. És akkor most belénk is ütött.
És most jön reinforcement. Nagyon jó. Pont a hátunk mögé. Igen. Mutatja majd nekünk a játék, hogy ki fog éppen támadni. Doctor Strange Dangerben van, igen. Nézzük meg, hogy mit tudunk érte tenni. Azt mondja, adjunk neki egy heads upot akkor. Ugye most azt szeretné a játék, hogyha őt most megpróbálnánk felbuffolni. Skill provide powerful supplement effect. Igen. Building heroism for powerful attacks. 10 attack cards. Ó, és a skill tehát azzal tudunk több heroizmot szerezni, többet, mint hogyha egyfolytában csak verekednénk. Jó, akkor buffoljuk föl. Hahaha, ez jó volt, ez tetszett. Ez egy knockback. Na várjunk, őket tudnánk-e esetleg egymásnak ütni? Ez itt egy minion. De az a helyzet, hogy ezt meg tudnánk szerintem ölni úgy, hogyha ezt rögtön ennek nekiütnénk, nem? Próbáljuk már meg ezt a knockbacket használni. És akkor ő neki esik ennek a kőnek, nem? Nézzük csak! De nem halt meg tőle. Na várjunk, akkor próbáljuk meg ezt a knockbacket máshogy. Aztán, aha, vissza. Mondjuk ezzel meg lehetne ölni, és akkor ő végül is meghal, akkor próbáljuk meg inkább ezt. És akkor nekiütjük ennek a kőnek. Hát lehet, hogy nem ez a megfelelő használata ennek a tárgynak, de most már mindegy. Úgyis mindenki Doctor Strange-et fogja támadni. Még tart rajta a páncél. Ez nagyon jó volt, ez a buff. És még jön reinforcement. Én azt mondom, hogy az Air Superiority csináljuk. Csináljuk ezt, ezzel csináljuk egy óriási AOE damage-et. Irgalmatlan nagyot laggolt a játék tőle. De ez no problemo. Várjunk csak, hogyha őt esetleg nekilökném, akkor ott kettőt le tudnék csapni szerintem, nem? Így. És akkor mind a kettő meghal. Knockback nem sebez, nem, de akkor, hogyha egymásnak valamint nekiütődik, akkor sebez. Aha, így most kettő is lejött. Nagyon jó. Aha, és ebből meg lehetne ölni. Igen. Akkor szerintem szedjük itt ezt ki. Ez itt úgyis olyan egyedül van. Ne támadjon minket itt hátba. Aha. Many objects on the battlefield can be used. Lehet használni cuccokat is itt a battlefieldeken. Gondolom, majd egymásnak lehet haigálni különböző tárgyakat. És ez free attack. Tehát ezeket wisely kell használni, mert hogy itt nem mindegy, hogy mit használsz, meg mikor. Try using one or more rocks to wipe out extra enemies. Ezek már később rájövünk erre, hogy ez hogy működik pontosan. Aha. Viszont kifogytunk a kártyákból, és a heroizm az meg most 4-esen van. Aha, ebből tudnánk akár 2 is. És akkor odajövünk és hozzávágjuk. KO. Roboman. Ja, és ez teljesen free attack, tehát ezt így végig tudunk futkározni.
Aha. Igen, és itt meg már nincs bent senki. És ez heroizmbe került. Ha már látjátok, lejöttünk 4-ről 2-re. Jó, nem gond. Én szerintem ezt egy bleszterrel intézzük. Viszlát, ott meg lehetne egy knockback-et csinálni. Ha pont eltalálná, és meg is hal mind a kettő. Nézzétek csak! És ahogy tehát a knockback, és ahogy összecsapódnak, meghalnak. KO. Objective complete. Nekem eddig nagyon tetszik. Nekem eddig tetszik. I'm being honest, that encounter went better than I expected. Tony, I've been noticing a recurring gamma spike. You see, this is why you shouldn't eat spicy food, Bruce. Localized in the West Easy, Village, yeah. converging on the sanctum. Skarlát bossi. Azaz, Koko. Shifting mystical polarities are wreaking havoc on my portals. You don't say. You okay, kid? It's complicated. Are you? Let's put a pin in that. Amerika kapitány. Nem, Marvel kapitány. Őt nem szeretem, és a filmet utáltam. De szerencsére a Marvel kapitány egyáltalán nem hasonlít ki is volt a színész? Nő. Mindegyütt utáltam. Ez meg a Hydra. Abszolút nem hasonlítanak a hősök igen, a filmre. Szerencsére. In the meantime, in honor of our missing companion, the rest of you may feel free to smash away. We'll serve until the end. Dark Karen. What are we waiting for? Nice one, Carol. Always the direct approach. You know I don't mess around. Besides, we picked up some crazy gamma readings coming from, well, here. Ő Captain Marvelt akarja támadni. Yes, but not while you fail to use the front door. Melyik hülye rakott a szoba közepére egy követ? Na jó, szerintem akkor használjuk a megtanult képességet, tehát akkor egy knockback-et. Continue switching between targets when a card is selected. Ó, és akkor nem kell rávinni. Ó, de jó. Ő meg túl messze van. És gondolom a zöld az azt jelöli, hogy annyival közelebb lép. Na mindegy, legyen itt egy knockback, és az mehet szerintem oda. You die. Vagyis káozott. Egyébként a játék grafikáját az sok helyen szitták. Én megmondom őszintén, hogy szerintem a játék grafikája az nagyon jó, mert ez a Fireaxis Game készítette ezt a játékot, és ha megnézitek, akkor tulajdonképpen maga az XCOM játékok sem annyira szuper jól néznek ki, tehát hogy egyikőjük sem olyan nagy cucc egyébként az XCOM játékok közül, tehát én azt gondolom, hogy ahhoz képest, az XCOM játékokhoz képest előrébb léptek teljes mértékben, és az tök jó. Roboman. How to play. Highlight a card to redraw, then replace with a new one. But it may be more... Oh! Ó, és akkor húzhatunk egy másikat, mert ugye a fotobeam az nagyon drága. Akkor húzunk egy másikat, és akkor Captain Marvel kap egy jab képességet. Nem, igen, nekem is tetszik, csak azt amit olvastam, ilyen kritikákat a játékról, sok helyen megemlítették, hogy nagyon csúnya a játék. De nekem egyébként szerintem ahhoz képest, amilyen az XCOM játékok voltak, ahhoz képest szerintem tök jó.
Viszlát! Nincs több kártyám, úgyhogy turn end. Haha! Még megvolt neki a buff. Moving Heroes, na. És akkor lehet őket... Ó, és van fedezékrendszer. Van fedezék... Ja, ez nem fedezékrendszer, várjál, mindjárt végigolvasom pillanat. Nem, nincs fedezék. De úgy észrevettétek, minden találatunk talál. Tehát ez nem olyan, mint az XCOM-ban, tudjátok, hogy ott állsz így 1 centire az ellenségtől és mellé lősz, hanem itt nincs százalékos találat. Úgy látom, hogy minden egyes támadásunk az fixre talál. Meg sem tudnak ütni. De még Doctor Strange-et azért csak megütötték. De egyébként igen, hát jó, nyilván a játék elején úrra lenne, most földbe dönkölnének, és akkor a szerencsétlen együgyi újságíró ülne, hogy 1 pont, nem segít anya. Úgyhogy úgy látom, hogy itt nem fedezékrendszer van, hanem be lehet bújni. Ilyen tárgyak mögé, és azokat rájuk lehet rúgni. Oké. Tehát akkor most nekem ez Captain Marvel, ez Doctor Strange, ez pedig Roboman. Gyere csak ide. És akkor ha ide jövök, akkor ezt a kanapét, ezt be tudom ide rúgni közéjük. Nem sebzi meg mind a 3-at sehogy sem. Hát akkor így. Ha! Ez jó volt. Aha, hát természetesen a tipikus kártyás játék. Hogy nem kell minden kártyádat egyből kihasználni, vagy egyből kihozni, hanem megéri egyébként megválogatni, hogy akkor most pontosan mit csinálsz. Azt mondja, hogy draw a less 2 attack blade. Ez egy knockback. Próbáljuk már meg ezt a knockbacket. Nem, akkor nem próbáljuk meg, mert nem jó helyre viszi el. Akkor viszont... Vajon Doctor Strange-el el lehetne jönni? Nem. Nem tudunk rárugni senkire semmit. Van egy blast, ami nem öli meg. Ez meg... Aha. Ez majd a következő turnben lenne jó nekem, mert akkor lenne egy csomó kártya. Ez egy sima attack, de viszont ad heroizmt. Akkor várjunk csak, hogyha ezt ide beütöm. Várjunk, üssünk bele ebbe egyet. Jött egy heroizm. Jöhet egy blast szerintem ebbe, hogy kikáózzuk. Viszlát? A knockback az nem fog várjunk csak, és hogyha mi van akkor, hogyha a knockbacket... Te tudnál ide jönni? Nem. Nem, mert ő már mozgott. Akkor lehet, hogy most kéne ezt használni, és akkor tudunk húzni majd 2 kártyát. Ugyanezt. Na most end. Aha. 5-öt sebzett volna. És 5-öt is sebez. Igen, csak ott volt rajta egy buff. Na jó. Use what you have, learn to wipe out Hydra forces. Oké, na most elengedi a kezünket a játék. Ez egy jó kis knockback. Én azt mondom, hogy ezt használjuk. Hát itt egymás ellen tudjuk használni őket, akkor rúgjuk őket össze.
Mind a kettő sebződött, ugye? Mert hogy egymásnak ütöttük. Double your current heroism. Hát az nem kell nekem, mert így is van egy csobó. Vagy húzzunk új kártyát? Húzzunk új kártyát, nézzük meg, mit hoz ki. Damage each enemy in a line. Ott 2-t rögtön kinyírok. Ez nem rossz. Go, nyomjuk csak. Ez te jó ég. Akkor annak lehet egy jab. Igen. Marvel kapitányt fogja mindenki támadni, úgyhogy szerintem akkor ennek is mehet egy jab. És ebben meg mehet majd egy blast. Ja, out of play cards. Mert vasemberrel még nem mozogtunk, vagy robomennel. Jó, akkor ez vége a körnek. Marvel kapitányt arcon lőtték 1 centiről. Húha! Tényleg, és mi van, hogyha az egyik hősünk kifekszik vajon? Oda rágulunk, őt kivégezzük. Die. És még azt ki akarom próbálni, mi van akkor, hogyha az egyik hősünknek ütjük neki? Nem tudom kipróbálni, mert nem tudok odalépni. Na mindegy, akkor öld meg. Nem tudtam beállni a másik kanapé mögé sajnos, Angipapa. Csak ilyen körkörösen, amit itt látsz, ez a kör alakú, ott tudtam, ott le volt zárva ilyen pirossal. Mit csinál a skarlát bossi? Lilith, mother of demons, harbinger of the midnight sun. Prophecy or not, you overstep, challenging the sorcerer supreme. Egy resurrection van fightonként. Nem figyeltem, Angipapa, köszi. Be still. What just happened? Ow. Be gone. No. A fellow daughter of Transia. You remind me of my own beloved. In virtute di santi. Na. Well done, Miss Maximoff. Your unique energies surprised her. Whoa. I'm fine. What? I'm fine. The prophecy is in motion. Lilith is still out there growing stronger each second the midnight sun approaches. Define stronger. If we are to have any chance of stopping her, there is only one option left to us. Mégpedig. Go back there. We all must eventually face our demons, Miss Maximoff. However, one of us should remain behind to maintain the wards of protection. See you on the other side. Lilith Returns. Na, tehát úgy néz ki, hogy van ez a Lilith, akit valamilyen Hydra-szerű kultisták felélesztettek, és... Okay, you did that one on purpose. The fabric of magic is unwinding. We are fortunate to be Igen. here at all. And where is És időre együtt tudunk. exactly? Salem, Massachusetts. Well, a pocket dimension in Salem, Massachusetts. Oh, Pocket Dimension. Nice. Welcome to the Abbey. Home of the Midnight Sun. Ott van penge.
Csak mondom. Lilith's Junior Demon League? Wait, it's that jerk from TV. Hú, de jók voltak a penge filmek amúgy. Fú. Milyen rég láttam már? Lehet, hogy meg kéne újrázni egyet. Ó, ő a gondnok. You're standing on my flowers. Oh, been a long time, Sarah. It's caretaker now. If I could have avoided this moment, I would, but... Oh, spare me the speech. I know Lilith's back. We're sisters after all. Guess we're suddenly invisible now. Kik ezek? Shall we chat? Egyet ismerek közülük össze, kettőt. No one can argue that the Hunter earned their rest in the first battle against Lilith. I only hope they... Ő itt Hunter, ő lesz a fő karakterünk, azt már tudom, amit utána olvastam a játéknak. Magic a szőke. Igen. And saved the world in the process. Now you want me to dig them up and ask them to do it again. I did not write the prophecy, Sarah. Besides, I am no common grave robber. We are simply reuniting their ethereal essence with their corporal form. Aha. Speaking of, it would help to have a mental image for the procedure. Spare no detail. Spiritual identity theft is no laughing matter. Tehát a lényeg az, hogy ugye most felélesztik Huntert, aki egyszer már legyőzte Lilithet, és most azért is jöttünk ebbe a Pocket Dimensionbe. Na, nő legyünk, vagy férfi? Nők legyünk, vagy férfiak? Szerintetek? Akartok valamit? Hogy válasszak? Nő. Egy szavazat jött a nőre. Legyél néni, hogy feneket nézhessünk. Heh. Akkor 2 nő. 3 nő. Wolverine ok. Wolverine PC. Ő nem merte beírni, hogy nő vagy férfi, csak annyit írt, hogy ok. A többiek szégyeljék magukat. Akkor nő leszünk. Jól van. Akkor legyünk nők. Legyünk... Nagyon vastag a szája. De jó, hogy nincs itt Gebola. Fú, srácok, itt már mi lenne? Olvastam egy cikket, hogy egyes emberek petíciót írtak a Disneynek, hogy túl fehérek a karakterek a Bad Batch-ben, az animációs filmben. Úgyhogy be kell őket sötétíteni. Mert Temuera Morrisonra nem eléggé hasonlít a bőrszín. Amúgy tökre irigylem azokat az embereknek, ilyen sok ideje van. Ilyenekkel foglalkozni őszintén tök jó lenne, én is tudnék ilyeneken idegeskedni, hogy Istenem, hát ez miért nem ilyen meg olyan? Na milyenek legyünk, barnábbak vagy? Mégis ez nem is olyan barna, mert az a helyzet, hogy ugye ez már ugye az N betűs szó, de az nem baj, csak hogy akarunk-e, vagy kicsit nem is nagyon az N betűs szó, hanem egy kicsit így visszább, tudjátok, mint akik szoktak, melyik színésznőre hasonlítsam. Inkább arra próbálnám appellálni, de mindegy, legyen akkor ez. Hát legyen akkor kék színű, és akkor állítsuk be a haját, van ponytail. Ez azért jól néz ki. Igen, van akik otthon ezért verik az asztalt. Fehér asszony, ne legyél már annyira inkluzív. Nem, az az, hogy így a jó.
Csak miattad egyet visszább vettem. Nem ez nagyon karatés? Nem. Hát ez már fiúhaj. Nem akarok kopaszt, hát ha már lány, akkor legyen egy rendes haja, nem? Milyen legyen, diszkóséró a 80-as évekből? Vagy legyen Legolász a Gyűrűk urából? Esetleg Martha Stewart a TV Paprikáról. Bár én erre egyébként hajlok. Nekem az nagyon tetszik. Ez olyan kifinomult. De ez meg jó, mert ilyen göndör a haja. És a göndörhajú lányok azok jók. Ponytail jó, de a loose ponytail azt szerintem jó, ez jó. Jó. Hair color, dark brown, black. Redhead nem akarok lenni. Azokkal nem lehet bírni. Szőke nem leszek, mert szörnyen néz ki a szemöldöke. Úgyhogy akkor legyen szerintem egy ilyen szőkés bar, vagy legyen egy ilyen, legyen black. Legyen black. Ja, lehet állítani egyébként, de hát azt most hagyjuk, az is legyen black. Mi a fejlesztők nem láttak még? Ja. Jó, nem szóltam. Na, szóval ez így fog kinézni. Na, confirm. Ez 10-es, nekem is tetszik. Szia, Darkstar! Igen, ez egy body type 2, így van. Én jól vagyok, Darkstar, köszönöm szépen. És te hogy vagy? Itt minden oké. Na, tehát Hunter így kelt föl. As far as resurrection spells are concerned, I've seen worse. Particularly on myself. Tony, come on. It's perfectly safe. That thing wakes up and takes a bite out of you. Don't blame me. Visiting hours are over. You can't stay here forever. Itt van Penge. Just saw that Stark guy poking around behind the mirror table. Find me as soon as they awaken. And Blade, be nice. Always am. De jó lett volna, ha a színész szinkronizálta volna. Amúgy. Neki van egy nagyon jó hangja. Hát ez? The Awakening. So cold, but the air burns with every breath. Has it been so long? Jól néz ki, Fire Exis Gamehez képest teljesen jó a grafika, tetszik. Megint már most mondom, hogy nekem bejön. Nekem ettől nem is nagyon kell több. In my dreams it was always empty. Nagyon hasonlít a King's Bounty-ra a grafika. Ott van Blade. Have to admit, Hunter, you make one hell of an entrance. Ja, jó lenne egy ilyenben aludni, biztos nagyon csendes. Guess that makes two of us. You should have struck when you had the chance, vampire. You will not live to regret your error. Cute.
and Caretaker told me to be nice. Relax, Slayer. I'm a friend. You just don't know it yet. Yes. I saw you with Sarah before. But what would she want with a vampire? Unless... The name's Blade, and I'm no ordinary vampire. I get you've been out of commission, but I thought you noticed since we're having this little showdown under the freaking sun. Nagyon jó a szinkronja Blade-nek, ne vicceljetek. Daywalkers were a myth even to me. Dampier. Says the half-human, half-demon monster hunter. Nem is tudtam, hogy lehet választani. You appear quite versed in my history, Dampier. Heard my fair share of stories from Caretaker. The legendary hunter, child of Lilith, last champion of the blood. Some call you angel, some demon. Probably a little of both. Led the Knights of Wundagore against the armies of darkness until you fell at... Fell? Shoot. This is why they don't normally have me do the meet and greets. I can see why. Right. As much as I'd love to see how much weirder this conversation can go, we should probably get moving. Agreed. The prophecy is in motion. I can feel it. We have wasted too much time here already. Man, the others are really gonna love you. Others? Yeah, you've got a little fan club, I think. But why spoil the surprise? Hope you're up for the challenge, chosen one. New hero available, Blade. Van a map? Oh, yes. Oh, yes. Úgy látom, itt lesz bőven mit bejárni. Mi az, hogy Superlink? Spark Communicator is currently unavailable. Ez itt Hunter. 56 help-el és 10 offense-el. Egyébként megmutatom nektek, de olyan nagyon sok mindent nem takarok ki. Lényegében ilyen olyan dolgokat takarok ki, ami annyira... Hát, statisztikai adatokat takarunk ki. De én nem gondolnám, hogy ez annyira rettentően fontos lenne. Ő itt Blade. Mi az, hogy friendship level? K-ügynök. Ó, sajnálom. Sajnálom, hogy nem küldött értesítést. Hangját kölcsönözték, nem neki ilyennek kell lenni, reszelősnek. Inventory. Resources. Combat items. Jó, nagyon sok minden. Oké. Én azt mondom, széveljünk egyet, mert a 2K Games csinálta a játékot, képes lehet arra, hogy... Ja, itt meg már voltunk. Hogy néha kifagyjon. Oké. Hál' Istennek jó gyorsafutási sebesség. Ha megnyomom a kört, akkor akad a játék. Bocs. Miért akad a játék, ha megnyomom a kört? Mit csinál a kör? Cancel, back, interact. Interaktra úgy látom, hogy akad egyet valami. Jó, hát ez van. Sprint, hogyha lenyomom. Aha, ó, nagyon jó. Ó, lehet ám itt haladni, ne vicceljetek. Kicsit nézzünk szét, hogy itt mi a stájsz. Ez mi? Nem tudjuk, itt egy láda. Arcane Keys, Rare. És ezt a location-t hozzá is adtuk a maphoz, tehát innentől kezdve ide fogunk találni. Igen, ott mutatja, hogy ott van egy Arcane Chest, egy Rare Arcane Chest. Hunter's Folly. Blade. Sarah, Abby. Gondolom, oda kell majd nekünk menni. Visszavontam, hogy nem nekem való, eddig nagyon tetszik. Nekem is tetszik, srácok. Én azért is vettem most meg, mondom, december 7-én jelent meg, de ahogy néztem róla ilyen teszteket, meg gameplay videókat, hát srácok, meg amit leírtak, főleg amit a Kotaku írt, egy borzasztó részletes tesztet, hogy írta a srác, hogy
Tehát a játékkal nagyon sok gond van, úgymond, amiben bele lehet kötni, de olyan rohadtul addiktív, hogy konkrétan így mondta, a tesztíró írta, hogy már ilyen 60 órája függi, és fogalma sincs, hogy mikor lesz ennek már vége. Egyszerűen nem ereszti. Úgyhogy nekem nagyon megtetszett. Így mondta, hogy egy csomó minden gyűjtögethető tárgy van, minden nap van új dolgot felfedezni. You were never able to raise the dead. Huh? But she just... Hunter. Not sure if you remember me, but we met briefly before. I'm... The witch who called me back from the grave. Told you. Or Nico, but either works. And this is... Robbie Reyes. Oh man, never thought I'd be standing next to you. Got quite a rep. I mean, caretakers told us stories. That's Ileana. Привет. And I think you already met Blade. Of course. Úgy néz neki, mint egy fiatal diszkós csapat. The Midnight Suns. Whoa. How did you... Your power. I can feel it. I always do. So, Nico Minoru. home. I guess we... I never... Na, róla már hallottam. Right. Well, we can fast forward through the tour then. Nico Minoru és Blade, akiket ismerek. The Abbey is still, well, you know. The Abbey. Basic stuff. Dorms, war room, library, a few places to chill, and hát azt ott PS5-tek. Have to say, for a haunted transient castle raised on the cursed grounds of Old Salem, it's pretty cozy. Of course, that doesn't stop us from adding some improvements. We can all thank Robbie for the Wi-Fi. Oh, and one more thing. We've got some new house guests now. You think we're a fun bunch, just wait until you meet them. Speaking of, we're here. Yeah, okay. Spend 10 minutes in this place alone, Bruce, then see. Oh, gotta go. Show's about to begin. Szia, préri farkas! Latinos srác Ghost Rider. Ázsiai csaj meg Runaways-ben volt. A Nico Minoru. És ez itt az Obey. És itt most mindenkivel lehet beszélni. Mert ebben a játékban egyébként ez egy nagyon fontos dolog lesz, hogy mindenkivel beszélgetni kell. Mint ahogy olvastam, itt majd szépen itt mindenkinek karban kell tartani a lelkét. Ott van pókemberes úszógumi. De várjuk, a pókember a Sony exkluzív szokott lenni. Ez a játékhoz is van ilyen exkluzivitása vajon? Arcane Chess Discovered. Na várjatok egy picit, vagy várjunk, most bejárjuk a B-t, megnézzük, hogy mi a helyzet. Jó nagy egyébként, ahogy így nézem. Ott van egy cucc. Strength. És ez egy Thor kártya. Mjölnir. This card represents great courage and taking control on this. Oh! Collections. Complete items collection to gain special rewards. Igen, ezt tudom, hogy rengeteg collectibles van a játékban, pokoli mennyiségben, és mindegyik tök jól megvan. Így le van írva. 1710-ből van itt egy ilyen kis journal. Csak beleolvasok, hogy mennyire minőségén van megírva. Igen. Aha. Itt mélyebben megismerhetjük egyébként ezeket. Érdemes amúgy ezeket elolvasni, és nem csak Marvel rajongóként. Én amúgy nem vagyok Marvel rajongó, legalábbis én nem tartom magam annak. A legutolsó Marvel cucc, amit láttam, az a Loki volt. De a filmekre nem szoktam elmenni a moziban. Talán a boss Arcane Knowledge. Nem tudom, hogy mire jó, majd úgyis megtanuljuk. Jó a zene. Legalábbis. Eddig nem hallottam olyan zenét, ami idegesített volna. Általában Nintendo Switchen szokott az lenni ilyenkor a Pokémon játékoknál néha, hogy már ilyenkor az agyam majd kirohad a szintetizátor zenétől, de egy szerencsére ezzel nem bosszantanak.
Itt a boxzsák. Fogwell Gym. Itt az Excalibur. Nem, csak vicceltem, ez nem az. Meg itt egy fekpad. Meg itt is egy fekpad. Ez jó, mert így akkor nem fognak veszekedni, ezzel meg lehet googolni. Nagyon jó. Gondolom, itt majd lehet tréningelni egyébként, ahogy olvastam a tesztben, a Kotaku tesztjében, itt lehet majd tréningezni, meg ilyenek. Jó, nagyon nem akarok elkóricálni, még azért a mapre ránézek, hogy most merre indultam el. Itt a Yard, ott van Hunt. Ja, ez én vagyok. Sorry. Mondom, ott van Hunter. Jó, menjünk vissza a küldetés felé, én azt mondom. A házikóban nem lehet sprintelni. Ez mi? Ez tuti, hogy... ha itt majd gondolom craftolni lehet. De jól néz ki. Inspect. Intriguing. Oké. Okay. Ez meg itt a vasembernek a hülyeségei. Marvel Spider-Man 2 hogy összejön. Nem úgy volt, hogy meghez a játék és nem lesz nálad? Hát képzeld el, Pré farkas, hogy aztán rá megnéztem, hogy milyen a játék, és mégiscsak lesz. De egyébként úgy volt. Amikor én megnéztem az első trélereket, akkor úgy voltam a játékkal, hogy nekem annyira nem tetszik a trélerek alapján, és hogy kijöttek a tesztek, meg kijöttek a kommentár nélküli gameplay videók. The Moon. Moon Knight hides his true behind the cloak. Oh, azt feloldottuk a hőst is, de nem. Interesting. És ahogy néztem ezeket, akkor ahogy írták a Kotakun, hogy borzasztóan addiktív a játék, mert hogy az engem tehát valahogy nem jutott el hozzám, hogy ezt a Firaxis Game csinálja. Tudod, Préri? És emiatt egyszerűen elhagytam a játékot, úgymond úgy voltam, hogy nem érdekel. De amikor megláttam, hogy a Firaxis Game csinálja, akik csinálták az XCOM-at is, és valójában arra a játékmenetre építik föl ezt a játékot, na akkor jött meg az, hogy úristen, ezzel nekem játszanom kell. Na beszélgessünk. I mean, technically you were here first, but don't expect any special treatment. Caretaker will have you mopping the floors and hauling trash, whether you're... No signs of muscle atrophy. You seem pretty healthy for a reanimated corpse. You sure you're not a time traveler? Reanimated corpse. I give it about 5 minutes before Tony starts in with his ye old joke material. Sorry, Hunter. Never should have taken him to medieval times. I imagine Caretaker will have a hard time putting you at risk so soon after your awakening. But I doubt Lilith will leave her much of a choice. With all these big names in here, maybe we should sell tickets. Ooh, could finally upgrade the TV to 4K. I too was recruited as a child into a calling of power and violence. So far, it has worked out well. Jöjjünk ide, beszélgessünk Blade-del. Easy for you to say. Nothing about any of this is easy, Blade. Yeah, tell that. 1689-ből egy journal. Ja. Egyébként nem hülyeség ezeket elolvasni, srácok. Select a mission. Prophecies be damned. It's good to see that face again. Te ezzel már játszottál amúgy, Préri farkas? And you look older. How long was I in that crypt, Sarah? No more than a few centuries. You were... missed. Centuries? And what of Lilith? Fallen by your hand. Until now. Yeah, so speaking of Lilith... Tony? What? The kid's literally speaking of Lilith. Tony, that's my name. Tony, that's Carol and Dr. Spooky over there. Here to help. Help with what, exactly? Oh, I don't know. Throwing the magic amulet into the volcano? Smiting the dragon mother?
You tell us, kid. You are the chosen one, after all. Do you recall anything of that last encounter, child? There was a voice. The rest is hazy. Oh, a voice. That's it? A voice? That's what we have to go on? Results of your long crypt sleep, most likely. A minor inconvenience. Everything required to restore those memories is contained within my sanctum. I will simply alert Wanda to prepare the necessary rituals. What? Straight to voicemail? Some sorcerer supreme. Must be mystical interference caused by this little pocket dimension of yours. Nincs időd játszani, ezt sajnálom. Allow me. Alato. Whoa, what kind of network you running there? The all-seeing eye of Ereshkigal who judges, bound to enchanted Babylonian soul glass. We just call it the mirror table. Wanda! The dark force, pushing against the wards. Stephen, where are you? That's impossible. Nothing on Earth could possibly affect those wards. Wanda's in trouble. Wanda is trouble. I'll go. You'll need my help, of course. Then let us make haste, Dr. Spooky. Our hunt begins now. Dr. Spooky. Remélem mindenkinek lesz egy ilyen beceneve, hogy Roboman meg Dr. Spooky. Ja, itt bele voltam bambulva. Itt már nekem kell ezt csinálni. Story mission. Sanctum Symbiotum. With everything going on right now, we simply cannot afford to lose contact with the Sanctum or Wanda. Find a Scarlet Witch and stabilize the ward. És erre Blade, Dr. Spooky és Hunter megy, akik level 1-esek, és Gamma Coil lesz majd a reward, ami egy common item. Ó, de menő, gyerekek! És még be is állnak, érted? Még ide sétálnak ilyen lézibe, és még be is állnak. Még ez a vicsorítás, ez nagyon gáz Hunternél, de mindegy. Van ide játszik, vannak. Aztán a dolgomra. Fú, préri farkas, akkor rendesen le vagy terhelve. Ejha. Pedig emlékszem még, amikor régebben tudtál gventezni is. No, de hát remélem, hogy majd csak tudsz, vagy lesz időd. Idővel több. Hunter's deck. Show mission details. Edit hero. Azt nem tudom. A decket itt... És itt a decket azt nem lehet... Nem lehet... Ha most... Nem, most úgy látom nem engedi, hogy változtassak az alapdeckemen. Vagy lehet? // Whip. De várjatok! Nem lehet esetleg annyit csinálni, hogy... Tehát, hogy nincs egy deck valahol? De, itt van, edit deck. No unequipped abilities. The deck cannot be modified at this time, because you didn't have ja! Jó, akkor most nem is lehet, mert még nincs elég ability, tehát nincs elég kártyánk, hogy ezt leváltsuk. Hunterek, és most csak kínzod. Így is fel lehet fogni végül is ezt a játékot, úgy egészen más megvilágításba kerül. Ja, értem, préri farkas. Nő a gyerek. Értem. Az jó, hogyha nem egy ilyen agyatlan baromságokkal játszik. Nekünk a családban így karácsonyi szezonban néztünk, mivel játszanak a mai gyerekek, és ezzel a valami mehás cuccal játszanak, ahol ilyen nagy robotokkal le kell egymás ellen menni, olyan, mint a LOL, de dugik van mikrotranszakcióval. De úgy néz ki, mint akinek fáj valamije.
Itt a map. Blade. Magic. Hunter. Are you ready? The prophecy of the Midnight Sun does not linger, and neither should we. Lilith possesses the Darkhold. If she forced her way into my Sanctum Sanctorum once, I suspect she can do it again. You are a sorcerer supreme. Can you not predict her movements? Normally, yes. But since your mother breached the sanctum, my sense of the future has grown volutinous in nature. Is that another language, or...? Fuzzy. My predictions are fuzzy. For the first time as Sorcerer Supreme, I cannot foresee how the future unfolds, and with my apprentice in danger, we cannot tarry. You place significant faith in a building? Building? The Sanctum Sanctorum is the mystical focal point of 1,000 Earths. Ja, értem, Préri, az nagyon jó. Az nagyon jó. Főleg, hogyha vannak benne ilyen mesék. And it is the entirety of that wisdom, the entirety of that power that falls to me, Stephen Strange, to command. At least it did. Until today. All right, I understand. You do not trust your apprentice to defend your home. I do not doubt Wanda's capability, but without my predictive acumen, I cannot bolster the wards should she need it. Still, the wards are woven into the sanctum's very essence. They should hold. In any case, all will be revealed with time. I suggest we make use of it while Nagyon halk egyébként a szinkron. -1 friendship XP. We should hurry. As much as I'd love to hear a first-hand account of your Miért? time is of the essence, I'm afraid. Azért megkérdeztem tőle valamit. Knowing how selective the suns can be, Wanda can maintain the wards, I'm certain of that. But perhaps we should... Miért? Mert megkérdeztem, hogy honnan... Hát mindegy. Nyomozom, hogy a panda házan feltok vannak. De jó. Az úgy nagyon jó. Az nagyon jó. Többit nem szabad. Nagyon nagy rohasztó játékok vannak, abban amivel játszanak. Ez a Brawl Stars. Meg ez a Mehes tudsz. Fú, kegyetlen. Several times. Otherwise, I would still be hunting dread maidens in my sleep. Indeed. And while I certainly appreciate the view of this vista, I fail to see how it will hasten our return to the sanctum. Magic is the answer. No, as I've just stated, magic is the problem. Your magic is, not ours. The ground you are standing on exists within two worlds. A mystical anchor point to Ileana's realm that allows her to... Well, I'll just let her show you. Ő most valami kaput nyit? Aha, ezen keresztül tudunk átmenni. Any more questions? Any more questions? I don't care what Strange says. I'm only going to the sanctum to give Wanda some backup. What? Heroes. Na nézzük Blade akkor, hogy harcol. You are standing in limbo. Nexus of all realities, both real or otherwise. Ez itt a limbo. A chaotic but secret realm beyond the influence of Lilith. Thus far. Are you certain of that? Because I am sensing all kinds of... Dark energy. That feeling you're being watched. General hellhole vibe. Yes.
All these potentialities converging at once? Truly surprising feat, Miss Rasputin. For someone so young, of course. You think this is crazy? Wait until you see Manhattan. Mi van Manhattanben? From here, magic can open gateways to just about anywhere on our planet and beyond. We don't want to risk punching through the wards protecting your sanctum, Doctor, so we've chosen a safe exit a few blocks over instead. Couldn't be worse than the last time. It was just a simple miscommunication. Jól néz ki. Ocean Avenue. I said Ocean Avenue, Magic. A töltési idők nagyon jók. Úgy látom, hogy kihasználja teljesen az SSD-t. Fel sem tűnik senkinek, hogy itt totál jelmezben mászkálunk, egy harisnyával a fejünkön. Well, at least we know the wards of protection are still in place. Öcsém, Blade-del jól néz ki. Tényleg lehetne egy Blade játékot csinálni, olyat, mint a Spider-Man, csak Blade-del. Ide adnám. Lehetne gyilkolni a vámpírokat, de ilyen tonna számra, tudjátok, ilyen kegyetlen mennyiségben. Hydra officer. Welcome to New York. Complete the encounter. I hesitate to call this good news, but I'm seeing minimal Hydra resistance between you and the Sanctum. Looks can be deceiving, I'm afraid. Jó. There's no way these foot soldiers are behind the disruption of the wards of protection. Micsoda? Give a hero card in your hands. Give a hero card in your hands plus 5 damage until played or discarded. Van heal. Ezt a healt, ezt Hunter nyomatja. Light ability. Make and bleed. Draw one card, the next 2 damage cards are played 2 bleed. Bleed, bocsánat, bleed. Van knockback és van egy quick. Mi az a quick? KO refound the card. Oh. Quick will refound the card. Play when use the K. Ha egy embert kikáhozok, akkor ezt a kártyát visszakapom. Ó, ez tök jó. Várjál. Mennyit csinált? Yes. És akkor ez refounded. Ezt meg hero pontból rá lehetne rugni, és akkor ő meg is hal szerintem, nem? 15-öt damage-el. Próbáld meg. Ah, de 20 HP-ja van. Mindegy, csináljuk. Man. És akkor van egy knockback-em is. Nincs jó helyem. Talán adnék én is egy Blade-et, igen, de a Wolverine is készül egyébként tényleg. Ez egy jó knockback, ezt nem kéne elcseszni. De ez meg kéne hero point, hero. Na várjál? Akkor őt viszont knockback-eljük erre, és akkor ő dead.
Őt megrázta az áram. És akkor Blade-del nem tudjuk megölni, és ezt sem tudjuk megölni. Oh, shoot. Akkor én azt mondom nektek most ebben a pillanatban. Egy kártyát felhúzunk. Húzzunk fel egy kártyát. Stake. All damage dealing heroes have chance to become critical when they are draw. Increase damage. Megpróbálok ebbe belenyomni egy bleedet. És most rajta lesz egy damage overtime. Jó, és akkor most ki vagyunk a kártyákkal teljesen, úgyhogy most akkor enter. 6 damage. Áramba lehetett még, igen. Közben erre már én is így rájöttem, hogy úgy könnyebb lett volna. Még jó, hogy megtartottuk a knockback-et egyébként. Ó, van overloaded. És 10 bleed. Na és akkor... De ő meghal. Gamma or not, I feel the hand of my mother at work here. Blade-et ki kell innen hozni mindenképpen. Futizz ide, Blade. They can continue reuse move to represent themselves here has ability. Aha. Akkor ezt rúg már. Ja, nem tudunk, mert ebben a pillanatban nem tudunk semmit csinálni. Ők meg fognak halni ketten. De ő meg nem áll benne szerintem. Nem, ő nem áll benne. Akkor viszont Quick Strike. Apply 2 Bleed. Bleed, bocsánat. Nem tudom miért mondom Bleednek. Ő meg bele is halna rögtön. Azt azért nem, de lehet, hogy egy healt. Aha, nem, ez 2-t használ. Dr. Strange gel elmozdulni innen. Lehetne skillt használni, meg van egy quick strike-unk is, de akkor most egyelőre ezt hagyjuk. Mondjuk használtam volna egy redraw-t is. Na mindegy. 2 dead. Ő magától meg fog halni. De ő meg fog halni a bleedben. 11. Őt felbuffolta és ő dead. Kéne egy redraw. Make him bleed. Erre lerakhatunk. Nem rakhatunk le semmit. Igen, nincs heroizmom. És ugye a probléma az az, hogy így, hogy nekem ilyenem nincs, így nem is nagyon tudok most mit csinálni. Hiszen például ezeket nem lehet használni. Igen. És hát ezek adnak heroizm pontot, hiszen ott van, hogy 2-t ad pluszban. Akkor rakjunk rá egy bleedet. Rá.
Jó, most vérzik. Give the mother my regards in hell. Steak. Whip. Azt mondja, hogy apply 2 weak, enhanced with 4 heroism. Plusz 14 damage. Mi az, hogy enhanced? De sokat kell még tanulni erről a játékról, srácok. Húzzunk már fel egy új kártyát, mert ezt most nekünk nem kell semmire. Ez jó, ez jó, ez egy knockback. Őt bele tudjuk-e ütni valamibe? Abba bele tudnánk, de az no. A postaláda? A postaládától dead. KO. Card play refounded. És ő most enhanced lett, mert hogy van 4. És ő most a weak is, meg minden. És ebbe bele is hal. Na hát akkor lássuk. You dead. Bye bye. Kész vagyok. Misguided as they are, remember, Hydra is still human, Hunter. Not Lilith. You were saying? The lifeblood of the mother pumps through our veins. The mother is eternal. Hydra is eternal. Wanna bet? Fél 9-ig. Lilith. Hali-hó. Association is not going to like this. No. I'll handle it. Not. We do not fear your magic, little wizard. We have answered the mother's call. Ez Venom. Pavel Venom. Venom to all who oppose her. And you are lost. We are Venom and you are one. Fallen Venom symbiote brains can be broken by attacking them with hero abilities. Többször is támadhat. It calls itself Venom. Until now, a pale imitation of a very heroic young friend of mine. We will feed your ugly tongue. Lay it in its stomach juices and eat it with his spleen. Ez egy knockback. Várjunk csak. Blade-del? Ha ide futok, várjunk csak, de és hogyha ide futok, akkor nem tudok ide jönni. Azzal meg csak a Fallen Venomot sebzem le. Azzal meg kettőjüket talán. Hát talán próbáljuk meg.
Aha. Azaz. Nagyon jól kell helyezkedni. Nagyon jól kell helyezkedni. Van nekünk olyanunk, hogy heal. Hát nagyon kevés a HP-ja a Hunternek. 28-ből 56. Akkor Hunter nyomjon magára egy healt. Még egy heal most nem kell. Azt mondja, van egy whip. Tudunk még fúzni föl. Ezzel tudunk. Ez egy quick. Knockback. Nem is tudom, hogy a knockbacknek van-e értelme. Nem tudom semminek sem neki tolni. Knockback in any direction. Discard a random card. Próbáljuk meg. Stun. És ez le is stunolta. Stun that takes the will progress immediately. Aha. Jó, akkor most endeljük a turnt. De ő most ugye stunban van. Tehát akkor ő most nem csinál semmit elvileg. Dehogy nem. De nem tudott támadni, csak reinforcementet behívni. Ezt öld meg? Card play, refounded és blade level up. Nagyon jó. Mehet egy quick akkor erre is, hogy ő ne támadjon itt nekem senkit. K.O. Card player refounded, és akkor itt vannak knockbackjeink. Bele tudjuk lökni oda abba a hordóba. Az sebez rajta viszonylag, hát nem mondom, hogy sokat, de valamennyit. Ordinári egy robbanás. Doctor Strange level up, és nézzük csak, van slash. Van még knockbackünk. Az már nem viszi elég hátra. És a slash? Nagyon jól néz ki Venom, igen. Van 6 darab heroizmem. Lehet, hogy kéne egyet redrawolni. Hát, hogy bejön valami jobb kártya. Strike, chain 2. Select multiple targets. Akkor enter. Oh shit, ebből ki kellett volna állni, mert ő felrobbant. De nem láttam, hogy ennek van valami hatósugara. Na mindegy. Nagyon gyorsan kellene healálni. Doctor Strange-be mindenképp. Heal. De előbb lehet, hogy mozogni kellett volna, nem pedig képességet használni. Igen, ezt majd jobb megtanulni legközelebb. Egy ide, és akkor ezt cséneljük. Hisz? Fuck yeah, Blade!
Nem, Blade-del jó helyen vagyunk itt. Blade-del kellene ide jönni. És innen nyomni egy támadást neki. Ja, do it. Symbiota skin. Join as passive and active symbiote skin. When symbiote skin is active, fun of Venom will bind the next hero that immediately attacks him. Jó. Knockback az nem viszi eléggé hátra. Quick strike. Chain. Húzzunk már fel egy új kártyát. Az baj, ezek csak knockback-ek. Nézzük a következő kört. Ajaj. We haven't quite broken their spirit yet. Valamilyen damage-et bele kell vinni. Hogy ki tudjuk ebből hozni. Legyen egy quick slash. Ezelőtt kihozzuk ebből a trutymóból. Card player refounded. Most a problémám egyébként elsősorban az, hogy túlságosan egymás hegyén hátán állunk. Hunterrel el kéne innen jönni. De minek? Várjunk csak. Azt mondja, ez egy sima knockback. Ezt meg lehet chainelni, de a chain az a baj, nem lóg bele. Na mindegy, ide egy chain. Ezt most újra húzzuk, hát találunk valami jobbat. Na, ez csak damage-eket ad, az a baj. Jó, ez egy buff. És ez most 13-at fog sebezni, ez a quick strike. Hát próbáljuk meg, akkor sebezzünk bele egy nagyot. Az a baj, hogy nincsenek olyan kártyáim, amit ki tudnék játszani úgy, tudjátok, hogy felhasználna a hero pontjaimat, a heroizmot. Hű, de nagyot sebzel, öcsém, facsiga. És még mindig, hogy jön reinforcements. Jú, bakker, attól függetlenül is. Oh, shit. Ez lifesteal. Na, ezt már most használjuk. No, most penge. Igen, most megkapta a symbiota skint, ez nem baj, ezt már tudtuk az előbb is, hogy ez ilyen smink lesz. Igen, oda kellene egy knockback.
Az azért, hogy nincs valami jó helyem. Fuss csak ide! Random jöhetnek be szupergonoszok, úgy láttam, de az komoly. Öld meg ezeket, please, gyorsan. Még nekem nem kell, hogy ilyen sokan legyenek egymás egyé hátán. Ah, és ott még mögöttünk áll valaki. Húzzunk fel 2 kártyát. Light to blood. Egy neked, egy neked. És rajta lett a bleed. És ott most le is fogta. Aha. Jó, akkor most enter. 10 heroizmon van, bakker, és nem tudom mire használni. Nem annyira easy peasy-ek a fightok, srácok, egyáltalán. És aki csalódott volt egy picit, hogy túl könnyű, nem az. Nem, úgy látom, hogy egyáltalán nem az a túl könnyű cuccról beszélünk. Hunter akkora pofont kapott, hogy majdnem felrobbant az egész város. 18-as damage. Jön a reinforcements. Úgy látom, hogy ezek végtelenségig jönnek. 12 bleedet nyomtunk belé. És jött nekünk egy heal. Huntert fel tudjuk healelni, az muszáj. Hunternek nincs híje. Force will knock back and addition discard. Aha, ott fel is robban. Az összesen 22-es damage volt. Egy quick slash nyomjál már be Blade-be. Aki így fel kell. Nem tudjuk mibe belenyomni. Nincs elég közel. Akkor húzzunk fel egy új kártyát. Az, hogy ez is egy knockback. Ahol oda be tudnánk nyomni, és akkor kap egy stunt. Az mondjuk nem lenne rossz. Azaz. No pain. Enter. Blade kapott egy bleedet. Most ő fel fog robbanni. Úgyhogy onnan majd el kell húznunk, vagy meg kell ölnünk. A bleeddel kikáóztuk. Ez jó. A bleed nagyon hasznos volt végig, srácok, igazából azzal nyertük meg. Nem volt ez olyan könnyű, de még nagyon sokat kell tanulni a játékról. Pókember! Itt van! Hello! I was in the neighborhood, you know, being friendly. Seemed like you folks could use a hand, Doc. És ez nem Sony exkluzív Spider, de nem játszható karakter Spider-Man. Eddie, what happened to you? That's part of a horrifyingly terrible new look. The tongue was gross enough, but whoa! Someone is extra touchy today. We will rip your face off and suck the marrow from your bones! Always nice to see you too, buddy. So, I'm thinking your friends here could use a little break.
How about I take Eddie here for his afternoon walk? Don't worry, Doc. That's just his way of saying he cares! Elmennek himbálózni. Finish in 10 turns. Difficulty normál. De jó, és akkor kapunk egy ilyen Marvel Comics előlapot, nézzétek csak. De király egyébként. Jól néz ki, ez na tetszik. Edit fotó. Lehetne egyébként ezt de király, és akkor ezzel el lehet és akkor ezzel itt el lehet bíbelődni. De királyság. Cancel. Confirm. Nagyon jó. Játszható pókember? Akkor ezek szerint a Sony kölcsön adta, vagy nem tudom. Tudjátok, hogy ő nagyon nehezen szokta elengedni a pókembert. De igazad van, hogy játszható, mert rajta van a borítón is. Ott van. Congratulations. What? New world or not, some things remain unchanged. The look. What look? Boldly charging headfirst into the jaws of your enemy. Courageously risking the lives of yourself and your teammates. Just to play the hero. This is the Fire Dragon all over again. Fire Dragoon. My memories may be fragmented, but as I recall, I killed the bastard. And all it cost was a village. Of course. I see it now. The look. Cut him some slack. It wasn't that simple. It never is. Which is why I sent you to help. If Spider-Man hadn't come along today, we could have lost far more than the Sanctum? Or Wanda. She means I could have died. Again, putting an end to her eternal crusade against my mother. You've been through a lot. For now, it's enough that you all made it back in one piece. More or less. We'll talk more later. Get some rest. Az anyukája. Ez jó. Talk to Tony. Ez egy küldetés. Nem spoiler. Igazából azért is gondoltam, hogy a Sony-nál van a Spider-Man, mert tudjátok, volt egy Marvel-es játék, amit, tehát nem a Guardians of the Galaxy, hanem de azt hiszem azt is a Square Enix adta ki, azt a Marvel-es játékot, ami iszonyatosan nagyot bukott, és abban például PlayStation exkluzív volt, hogy játszható karakter csak PlayStation-ön a Spider-Man, mindenhol máshol nem játszható karakter volt, csak akinek van PS-e, annak volt. And it would have been far worse had Spider-Man not arrived when he did. Not the outcome I envisioned for our first mission together, but you know what they say. Any mystical battle you can teleport away from. Yes, one disaster. És akkor a térkép az nekünk jelzi, hogy mit kell csinálni. Ahogy oda kell menni Iron Manhez. Igazából ennyi. Menjünk oda Iron Manhez, vagy Tony Starkhoz, bocsánat. Hunter, you look scathed. Hey, for what it's worth, I think you did okay out there. You got some decent hang time, even given you were wearing, what, 70, 80 pounds of chainmail? On the Stark scale of reckless yet daring heroics, I give it a solid 6 out of 10. Don't worry, you'll get there, with a little help. Mármint hova? Your support is appreciated. Oh, no problem. Already got a few ideas cooking. You're not allergic to mimetic poly... You know what? Never mind. Why spoil the surprise?
I couldn't help but overhear Auntie Caretaker over there telling you to get some rest. It sounds like a good idea to me. I suppose I could keep you company on the way, seeing as our rooms are in the same direction and all. Besides, no one should be forced to walk the hallways around here alone. So, here we are. The old room, huh? It's not bad. Functional. Solid construction. Almost cozy. Love the antique furnishings from the early Mephisto collection. Full transparency, Hunter, there's another reason I asked to join you here, other than my abject terror of this entire facility. Stopped here before, while you were out. Wanted to surprise you with a nice little housewarming present. Was all set to write you a lovely welcome note, but I'm fairly certain that wasn't red ink in your quill. Megviccelhetem vajon? But I do not have a quill. Even better. Relax, Tony. I simply jest. It is an ink derived of the spider lily flower. Red spider lily flowers. Of course it was. Obviously. With just a touch of amphibian blood. For power. Haha! Another zinger. And we'll just leave it at that. Well, I suppose I should leave before whatever monstrosity that is most definitely hiding under your bed jumps out, rips my face off, and then proceeds to feast on my soul. I'll leave you to it. May your sleep be filled with pleasant dreams, Tony. Right back at you. Oh, and if you hear the shrieking of a grown man, please ignore it. It's just me, walking to my room. És akkor vannak combat missionök. Hi, I'm Tony Stark. But if you're hearing this message, you already know that. When I'm not saving the world, I solve the world's problems with technological means, like the one you're holding. I call it the Spark, a secure information and communication device built only for superheroes. Mi ez, valami Facebook a szuperhősöknek? Messages, pictures, and calls for some reason. But it also comes with access to Superlink, a private social network exclusively for your cape-wearing, world-saving compatriots. You might ask, Tony, aren't you just repurposing a failed product from your communications division? If you do, I'll revoke access and let everyone else know you're a jerk. I call it the Wonder Man rule. És akkor Robbie Rice odaírta, hogy ő az első. Igen, és általában szoktam, hogy valaki odaírja valahova, hogy én vagyok az első, de egy csomó komment érkezik, akik így veszekednek vele, hogy de minek írja ezt ide, mint ahogy itt is, igen. És akkor ez a Superlink Heroes. És akkor itt van nekünk Iron Man is. Majd akkor gondolom innentől kezdve Iron Man-t is lehet magunkkal vinni. Az ő deckét nem lehet állítgatni. A sajátunkat sem. Jó, itt meg gondolom a játékbeli in-game currency-t azt majd szépen tudjuk mi majd saját magunk így felfedezgetni, hogy akkor az mire jó, meg mi mire jó. Daily Journal page. My old journal. Maybe it is time I start writing in it again. Explore your room. There never was enough room for my armor in this thing. Na, lehet új cuccot választani, amiben lehetünk itt ebben a kis... Mondjuk azért katonai bakancsban itthon lenni... Ez egy rare cucc, come on. Ilyen asszonyverőbe lehet itthon lenni, az se rossz. Öregember pulcsi. Hát akkor
akkor már legyen valami, mit tudom én, valami komoly. Legyen ez. Óriási. És akkor ebben az outfitben leszünk itthon. Nagyon császár. Jó. Inspect journal page, closet and painting. Painting. Valami jó polipcsápos cucc nincs? Sajnos még nem láttam, de remélem lesz. Hát különben akkor 1/10 a játék, vagy 10/1. Vidéki men már nadrággal is kapható, azaz. Iszik és ráiszik. Go to sleep. Vannak room upgrade-ek. More glass required. Can be obtained by completing missions. Lehet itt mindenféle cuccot venni. Bútort, függönyt, hot tubot, összegyűrt szőnyeget, fésülködő asztalt, ami egyébként nem az, hanem íróasztal, de teljesen mindegy, meg lehet venni üres képeket. Nagyon jó. Egyébként ez tök jó. És lehet customizálni is. Ja, és akkor 100 ilyen pénzért lehet zöld színű az ágynemű húzat. Srácok. Milliárd évig. Ja, és akkor, ha én most akarom... Ez mi? Ja, és hogyha akarod, és mondjuk nem tetszik az a karakter, amit csináltál, akkor csinálhatsz fehér ördögöt a karakteredből. De azt már pénzért. Logged. Combat outfit. Már csak ezért megérte megvenni, igen. Jaj. Lehet majd medencézni. Igen, itt már jártunk. Ez micsoda? Ja, lehet majd tenni neki ilyen szemfestéket 35 pénzért. Oda nézzél. Lehet rárakni rúst is. Jó. Mivel úgy sincs rá pénzünk, ezért szerintem többet ne szkodjunk itt. Menjünk tovább. De jó, egyébként nagyon tetszik. Tehát el lehet tulajdonképpen itt babázni, szimszezni, meg minden ilyesmi. Akkor ez a Sims 5? Igen, végül is. Van olyan srácok, mindig beszokott jönni a streamembe és megkérdezi, hogy ki mit kopiz. Akkor ez egy Sims 5 kopi. Sims 4 kopi. Hát ez meg mi a franc? Nem ez volt a képen? Ja, Charlie. Ez az. Ott volt a képen. 300 éve mindig megnézi a szobánkat, tehát hogy itt vagyunk el. Ez mondjuk elég sok idő. We do not choose our destiny. But we can choose to duck. First lesson you ever taught me. And still the most important. Especially now that you have all these eyes on you. I have noticed. To these people, you are a being of myth and legend. A grand hero of old. And they're right. You are a hero. But I also know the battle that rages within your soul. It's not enough that you are a hero. You need to decide what type of hero you will be. I'm sure there will be plenty of opportunity for that in the days to come. For now, I would head to the forge. Our new guests are eager to show you something.
Tehát alapjáraton majd mi választjuk ki. Tehát mi választjuk ki, milyen fajta hős legyünk? Bagol a szeme, amúgy, mert ezt nem először veszem észre. Go to the forge. Őt megpeteljük. Csákány. Jaj, de sugár. 100 pénzért majd lehet neked is ilyen teleportáló szempillád. Igen, az jó lenne. Ti is akkor észrevettétek, hogy így bagol a szempillája? A fene tudja, hogy ezt miért csinálja egyébként. Heard you had a nightmare. In the words of Agami Ito, don't be afraid. Bad dreams are only dreams. Do I look like a Tony? Not that it makes any difference to me, but I think Tony's waiting for you. Heard about what happened in New York, Hunter. I'm sure whatever Tony's cooking up down there will only help. Beszéljünk akkor Tony Starkkal, aki itt van a Forge-ban. Jól láttuk mi ezt az előbb, hogy ez itt valami Forge. Yes, feature, nem pedig bug. Neked elhiszem. Majdnem ömt a Cyberpunkban, azért az durva lenne. I think we're good. And just in time. The Forge has certainly changed. Right. Caretaker said this all happened after your siesta. What spooky castle would be complete without its own Babylonian demon-powered furnace? Sumerian fire demon. His name is Babs. Oh, now it all makes sense. Well, once you get past the esoteric terror of the situation, I've found this thing actually has some uses. Molecular bonding, breaking down evil gamma serums, fashion accessorizing. Yes, speaking of... Oh, right. It's ready. Your armor seemed to offer minimal protection against the venom creature. I noticed. Yeah, I thought you could use an upgrade. Well hammered, well fired. Caretaker did not mention that you two were such skilled smithies. Yep, I am Iron Smithy. Perhaps you should just try it on. Sajnos nem veszi le azt a nyakörvet, nekem sem tetszik, de az úgy látom, hogy mindig rajta van. Oda nézzetek. Ott az új Mambo Jumbo. Na, craftoltak nekünk a srácok itt egy egészen jó kis cuccot. És nem is dekoltált, vagy ilyesmi, úgyhogy ez tök jó dolog egyébként ebben a játékban. Tehát nincs agyonig átszexualizálva az egész, és ez amúgy jó. I hate to admit it, but somehow this ancient forge puts any arc reactor I've got to shame. Who would have thought mystically bound demon power would be so damn energy efficient? Or carbon neutral? Certainly got that new suit of yours done a lot faster than I expected. Speaking of, what's the verdict, boss? Probably a little too soon to tell, don't you think? Köszönjük meg. It is nice having an armorer on demand. Anytime. I tried to make this version a little less palatable to that symbiote thing. Was this close to making it menthol flavored. But tools are just one part of the equation. You gotta know how to use them too. You were out, what, 300 years before we woke you from your eternal rest? I'm betting you have questions, so ask away, Hunter. És akkor csomó mindent meg lehet tőle kérdezni. I take it this new version is a technological marvel? Impact-resistant carbon composites, some patent-pending alloy mesh, and a few touches from Dr. Spooky over there. And hey, the built-in communicator means we can talk to each other without sending a raven. So it is a marvel, then? Lightweight, nearly indestructible, and modular enough for future upgrades. Frankly, I wouldn't have used your old suit to wax the Mandarin's car. Akkor igazi Tony Starkosan fel van húzva agyonig. Is all this magic a threat to your new technology? It might surprise some people to hear this, but I do like some things with rules.
Isotope decay, magnetic fields, and gamma oscillation make a lot more sense to me than Eye of Newt, bat wings, and a sprinkle of sunshine. At least they did before everything changed. Igen. I cannot help but feel partially responsible. Well, I wouldn't take it personally. We were detecting changes in both magic and science months before you woke up. But yeah, things have definitely hit high gear since then. És akkor itt majd egy csomót kell beszélgetni egyébként ebben a játékban. Nagyon RPG-s, elvileg a játék fele. Ilyen beszélgetésekből áll. Úgyhogy kössétek fel a gatyát, jó sok mindent kell olvasni. Mirrors look back at you. My room rearranges itself, and worst of all, magic cats. Was it suspiciously elusive, even for a cat? Actually, yes. Thought I was going crazy there for a second, but clearly I'm still firing on all cylinders. It just poofed in next to me out in the yard. Small, black, furry. Cute little thing. Probably some kind of shape-shifting monster knowing this place. So, what's your story, Tony? Hallgassuk meg, mi a története. Origin story of your own? Well, just your typical American boy. Pops was a founding member of the military-industrial complex. Mom, famous socialite. Tragedy struck when I lost them both in a car crash, which turned out to be a hit from a rival corporation. I spent my early teens at MIT, trying to clear my head. I was all set to follow in Dad's footsteps as a war profiteer. Then one day, fortune shined on me, in the form of some errant shrapnel that lodged itself just above my heart. So I did what anybody in that situation would do. I built a supersuit and started fighting crime. You seem well-adjusted enough, considering. Exactly, which means there's hope for you yet. I find these apocalypse scenarios will save you tons of therapy. Oké, egyelőre csak ennyi. Thanks for catching me up on things. Anytime. Oh, and speaking of things. Erős Tony. Remember that creepy gamma goop you found from that hopped-up Hydra soldier? Well, I gave it a peek, and it explains a lot. If you have a minute, meet me at the anvil over there, and I'll walk you through it. I promise it'll be worth your time. Nagyon jó. Analyze gamma coil. Interact. Now, I doubt advanced gamma thermodynamics was a hot topic at Yield Demon Hunting School, so I'm just gonna give you the condensed version. I appreciate that. Closest I've ever seen to this substance is pumping through Bruce's veins. Part gamma accelerant, part unknown element. Calling it coil for now, given its unique atomic structure. Man, I love acronyms. This stuff is more volatile than Nick Fury on a Monday morning. But Hydra doesn't seem to mind. They are using it to get stronger. Exactly. A few drops would make your average salamander look like Fin Fang Foom. Thankfully, with a little help from Dr. Spooky and our haunted oven over here, I think two can play at this game. You are not suggesting we start injecting ourselves with it. No, nothing like that. Though I can see some future applications for my energy drink line. I was thinking we apply this stuff towards upgrading our equipment. I like where this is going. Ó, és akkor itt fogunk tudni majd upgrade-elni. Some pretty fun toys. How about we give Hydra a taste of their own gamma-powered medicine for a change? Got more coil? Aha. Another magical mystery box. And to think, I used to design sentient future tech. Csak egyet lehet választani, úgyhogy nagyon wisely kell választani. Analyze. Bár csak ilyen látványos lenne mindenkinek a munkája. Chain. Knockback. Talán a chain, az egy nagyon hasznos képesség. Confirm. Hunter, when you have a minute, come meet me in the yard.
You have gained a copy of your current accurate ability. If taken the yard, duplicate abilities can be combined into new, more powerful versions. Jó, akkor menjünk el Blade-hez. Dumcsizzunk vele a Jarnál. Attack Essence. Welcome to the yard. At least that's what we're calling it these days. Caretaker put me in charge of your training. Too bad she didn't listen to me yesterday. Now that we know what we're up against, I think we can all use the practice. Any questions? Kérdezgessük róla, kíváncsiak Blade-re. But they are about you. Right when it's time to train? From all Sarah told us about you, she never described you as lazy. Nyomjunk már el egy joke-ot. Everyone loves you when you are dead. Tell me, does that mean you are half-loved? She didn't describe you as a snarky jackass, but here we are. All right, Tony Stark Jr., ask your questions. Nem tetszett neki. Can I ask about you? I guess. Is your name really Blade? Is your name really the Hunter? Yes? Oh, really? Your mom, before she became the mother of demons, looked into your cradle and decided to name her firstborn child. És először azt látta. A vadász. That is how I understand it. It takes all kinds. So, is your name really Blade? No. What is it? It's private. Is it embarrassing? No, the Hunter, but I only share it with friends. You do not consider me a friend? Not yet. Don't take it personally. Még nem vagyunk barátok, úgyhogy nem tudhatjuk meg, hogy hívják. How did you become a Dampier? You say that like I had a choice. I was born this way. How is that possible? A vampire bit my mother. Problem was, I was still in the womb. I'm lucky I was even born. Don't know if that's how it always is, but that's the way it went down for me. Milyen öreg vagy te? How long have you been? És milyen idős? I don't exactly know. I think of myself as mid-20s maybe. I lost a lot of time. Dehogy is. Engem ilyen szerintem sima 40-es. I have occasional memories. Almost like coming up for air before being yanked back down into the depths. What happened? I killed a lot of vampires. I hadn't lost my mind exactly, but I got into a rhythm and never stopped. Never had a reason to stop. Not until I met Caretaker. And then? She gave me a reason to stop. What brought you to the Abbey? Caretaker. About 10 years ago, she brought me back to the real world. Gave me a place to stay until I came back to myself. Did she ever say why? She said she thought I'd be able to kill more vampires if I was acting on more than just instinct. But I know it was more than that. She gave me safe haven here at the Abbey. Something I'd never known. Must have read half the books in the library by the time I headed out. So when she reached out Szeret and asked olvasni, me to be part of penge. this weird little club, of course I showed up. Oh. Néha felbukkan egyébként. Most egyelőre legyen ennyi elég. Sure. Nagyon szeret olvasni. És -1 friendship XP-t kaptunk egyébként ezért a beszélgetésért, úgyhogy ez full megérte. Nagyon megérte. Interact. Upgrade abilities. If a hero possesses 2 copies of an ability, they can be combined, create a new. Tehát, hogyha van 2 kártyád, biztos, hogy Twilight-ot szereti. Van egy képességből 2 kártyád, akkor eljöhetsz ide tréningelni, és akkor abból a 2-ből lesz egy upgrade. Ezt nézzük meg. Mert itt most már 3 felé fogjuk tudni
csinálni. Egy 2-re tudtunk ráugrani, most már 3-ra. Menjünk el Captain Feminismre. Hello. Like the way you move out there, Hunter. Guess Dr. Strange picked the right supernatural demon hunter to resurrect. I'm Carol Danvers, but you can call me Captain Marvel. Kidding, Carol's fine. Just thought I'd throw a bone to the Avengers PR team. Not gonna lie, going a few rounds in Vampire Guy's Magic Thunderdome sounds like fun, but we've got bigger fish to fry. Well, not so much fish as that ginormous invulnerable sewer monster that swallowed the Sanctum. Úgy látom, hogy ez a karakter, ez nem a Marvel kapitányos filmről lett mintázva, és ez nagyon jó, mert ott katasztrofális volt. Az a film katasztrofális volt. A színésznő teljesen kinyírta az egész filmet. Every lock has its key. True, if only a man-eating alien demon monster hadn't eaten ours. But that got me thinking. Strange, Caretaker, and the rest of the funky bunch can try and magic their way through that shield all they want. My time as a pilot taught me one thing. It's that sometimes you've got to find a workaround. As in Hydra. They've got to know the way inside. Steve's always said they aren't much for talking. But then again, I'm told I can be rather persuasive when I need to be. Just how far are you willing to go, Captain? Let's just say that I'm willing to unleash the power of a quantum újraindították. Ó. Akkor azzal is szenvednek most. A Marvel több helyen is szenved egyébként. A filmjék annyira nem kaszálnak mostanában. There's a few things we should discuss. Oh, and Hunter? Welcome back from the dead. Find Captain Marvel in the War Room. Oké. Okay. Ez barom jó, ez a medence, ez nagyon tetszik. Ilyen majd nekem is kéne ilyen pókemberes úszógumi. Nothing is certain these days, but these readings are too distinct to Bruce ignore. Banner. The gamma signature is... Sorry, Bruce, we lost you. Did you say gamma? Yes, hang on a second. Come on, Tony. You managed to stream the Super Bowl to a Kree battleship 50 light years out. This should be easy. Oh, we waited all year for that game, and you know the Skrulls would have spoiled it for us if they got the chance. Igen. Hát akkor azt még meg kell várni, Axtarion. The gamma signature is completely inverted. The daughter nuclei are being reabsorbed into the parent nuclei, which is impossible. If the gamma signature from the Sanctum is really that unique, Bruce, then couldn't we just... Sorry, still working out a few gremlins in the system. Try sunlight, and whatever you do, avoid water. Oh, wait, you're being serious? We should be able to track this new gamma signature to its source then, right? I'd do it myself, but we seem to be having a little IT trouble today. Please. Old Central here is ready to grind through that data like chum. What exactly is a central? CENTRAL. Cognitive encryption, net transmogrification. We'll figure it out later. Sending coordinates now. Hope your gremlins enjoy gamma spectroscopy. Well, he's been a little moody lately, ever since, you know, the problem with the big old green guy. I heard that. Banner can't turn into the Hulk? Not sure if we should be frightened or relieved. That makes two of us. Oh, hey. Come on. Happens to everyone. Well, okay, not everyone. Nice work, Bruce. I know that place. Creepy abandoned warehouse in the bad guy part of town. My favorite kind. Anybody up for paying it a visit? Definitely. Aw, see that? Teamwork goosebumps. Find me when you're ready. Teamwork goosebumps.
A Disney most nagyon nem jó, tehát nekik most sem a filmek, sem a sorozatok nem jöttek be az utóbbi időben. Az egyetlen egy dolog, ami most nekik bejött, az a játékok. Abban nagyon jók voltak. Na. Austin Bergen. Okay. It was just recently that the Hudson Yards Story mission. Restoration Association purchased this entire block. I'll let you think about that one for a minute. Blade és Captain Marvel is jön velünk. A Netflix az szerintem nem Exterion. Megmondom neked miért. A Netflix az már az Egyesült Államokban az már egy ilyen teljesen olyan helyre került, hogy most már azt szokták mondani, hogy ha én például azt mondom, hogy elmegyek lazítani, az amerikaiaknak már van egy ilyen szava rá, hogy igazából ez a sör és Netflix. Tehát, hogy igazából náluk már a Netflix az már a mindennapok része lett. Ez csak azért fontos, mert szerintem a Netflix az most nagyon-nagyon jó helyen van még mindig. Aki csődbe mehet, az a Disney egyébként, mert ölik bele a pénzt rendesen. Viszont bevételük olyan nagyon nincs, mármint úgy ért, hogy csődbe, hogy a streamingben azért jobban össze kellene majd szedni magukat. Netflix and chill, igen, bocsánat, nem is sör, hanem Netflix and chill, így van. Tehát a Netflixet én nem féltem, akit féltek, az a Paramount Plus, az Apple TV Plus, meg a Disney Plus. Őket egy picit féltem. A Netflixet nem. Ezek nem. Max felvesznek még több hitelt. Olyanok, mint az Amerikai Egyesült Államok. Ha nincs pénz, akkor felvesz még hitelt. It's a small room. Hydra's resident mad scientist. Not just Hydra's. Lilith's. That's magic coming from those crates. I can feel it. Yeah? How about gamma radiation? You feeling that too? Because that's some pretty evil-looking Hydra tech down there. Gamma and magic. Gonna need you to use your science brain on this one, Bruce. We need to approach this situation carefully. Combining those energies is an explosive proposition at best. Think scalpel, not hammer. Stealth, not strength. Yeah, I don't do stealth. Kill them. De hát akkor ennek mi értelme volt ide súlyulni a Captain Marvel, meg elrontja az egészet. I always considered Faustus a bit of a crackpot, but his fundamental science must be sound. The device would have surely exploded otherwise after your display, Carol. Learned it by watching you. Itt tudjuk 3-ra chainelni. Ez belehal. Várjunk csak, nem. Meg még ez is belehal. Mehet. A hajsot meg csak egy 6-os damage-et tudtunk betolni. One step ahead. Draw cards until you have 3 in your hands. Draws 2. Még van nekem egy quicken, azzal ezt ki tudjuk nyírni. Is dead. Van healem. Nagyon jó. És van egy tauntunk. Én ezzel el tudom vonni magamról a figyelmet, de azt most annyira nem érzem must have-nek. Még talán egy quick strike-kal be lehetne ütni egyébként, ha ebbe például ez azonnal meg is halna. Meg ez is. Akkor szedjük szét még Blade-del.
Level up. Oké. Szívem szerint húznék még fel kártyát. Húzzunk fel. Jó. Ez nem volt egy nagy támadás Blade-re. Ez sem. Ez már fight. És jön reinforcements is. Nagyon közel vannak ahhoz a hordóhoz. Ja, és akkor így látjuk a taktika. Jó. You know you're talking to a vampire, an alien hybrid, and a resurrected demon hunter, right? Ezt fel kéne robbantani amúgy, de ehhez meg kéne egy knockback. Ehelyett húzzunk már egy másik kártyát. Jó, akkor még ehelyett egy másikat. Ez a baj, 2 healt húztam föl. De. Akkor jöjjünk ide. Sőt, igen, Blade-del. Blade, please. Ezt üsd már agyon, vagyis csapd le. Így. Deal. És akkor mehetne egy lifesteal-es cucc is, de még nem ide. Várjunk csak. De jó lenne ehelyett egy másik, na mindegy. Húzzunk csak fel még kártyát. Strike. És ezt be is tudjuk chainelni. Ezt a kettőt instant meg lehetne vele. Aha. Ezt a kettőt le is tudnánk szedni, sőt, akkor így kéne, mert akkor rakunk rá egy bleedet. Van rajta egy csodás bleed. És már csak egy card play-en van. És azzal meg azt felrobbantjuk, na várjál csak. Az lesz az. Nagyon szép volt. Binary. Captain Marvel will deal significantly more damage. Captain Marvel will lose her binary state once off and block has been removed. Még nem akarok binary-be menni, menjünk át a következőbe. És még mindig jön a reinforcements. Meddig jön a reinforcements? Is it possible he somehow stabilized the rate of decay within the particles themselves? How else could he be achieving such a high yield? I don't know, Bruce. I'll be sure to ask him when we're done punching out the bad guys. Akkor legyen egy... Nem. De ez meg túl nagy támadás lenne egy ilyen kicsire. De jó lenne egy knockback ability. Tudunk redrawolni. A heal helyett jöhet egy új kártya. Itt egy knockback. De akkor inkább fussunk ide. Én azt mondom. És akkor innen mehetne egy slash, ami knockback-kel oda. És akkor ők így együtt meghalnak. Így van. Az ott egy csodás KO. És akkor te magadba nyomhatsz egy healt. Még jobb. És akkor most úgy is van nekünk egy rakat jó cuccunk, akkor még, ez maga az vagy overkill. Na mindegy, akkor nyomassunk neki egy overkill, tessék.
Hogy érhette túl? Áú! Perhaps You Faustus's bitch. advice is worth further study. If you wouldn't mind, Carol, I'd prefer it if you and your supernatural associates not... Smash it? Yes. Kész vagyunk. Now, quickly! Azt látom, hogy alapvetően az eliteket kell rögtön megölni, és hogyha az elitek megvannak, akkor nem jön több reinforcements. The perfect opportunity to field test Mother's device. Öregen Blade mennyivel jobban néz ki, mint ők. Retrieve the mysterious artifacts from the track. Shield guard protection. Use recover artifact card. Secret artifact. Aha. És a shieldes csávót kell onnan kicsapni. Noted, Carol. Perhaps you might direct all that energy towards your newfound adversaries instead. And the mysterious Először nullára le kell vágni az ő cuccait. Quicker ez rögtön meghal. Ó, és a heroizm az lement nekem nullára. Na látjátok, ennek annyira most nem örülök. Na mindegy, ez csap le. Weak, even for Hydra. Na várjatok egy picit, ott van egy knockbackünk. Mi van akkor, hogyha én ide futok? Fuss ide. Töty. Úgy. És nyomok neked egy knockbacket. Öcsém facsiga. Ide. És itt mind meghaltok. Aha. Multi-KO. És akkor a whippel oda kéne, kérlek szépen abba bele, és akkor ott az rárobban. Szerintem. Az -10 protection szenvedett. És Hunter meg nyomott egy legalább ott. Szuper. Jó, hát ez Enter, hát végére értünk. Captain Marvel már olyan kemény öcsém, mint a kátszéle. De jó ég. Hú, öcsém, itt mit kaptam, és most jön a reinforcements is. Aha. És visszafut rá. The number of action remaining are displayed on a dazed hero health bar. Jó. Preliminary analysis of the blast confirms high levels of gamma and various unknown energies. Not enough heroism. Not enough heroism. There is dark magic at work here. We must not let Hydra escape with it. De jókor jössz, öcsém. Be tudunk ide csénelni egyet. Na figyelj, haverom.
Arra cséneljük össze. Az -10 belecsapott. Van egy elég jó knockback, de az 2-t is fogyaszt, ami nekünk nem kell. Steak, az lifesteal. Kéne még egy redraw. Nagyon jó. Húzzunk fel mindent. Days removed. És ezzel bleedet is rá lehetne applikálni, bakker. Na várj, ő itt miért lett... itt van egy fotobeam. Valahogy így kéne. Protection lost. És légy szíves, Marvel kapitány, gyere át ide. És most enter. Na, leszettük a Protect shieldjét. De ezek most nagyon sokan maradtak itt, az a baj. Szerencsére kap Marvel kapitány is bőven. Meg mekkorát sebzett egy Szűz Mária, atya úristen. És még mindig jön reinforcement. De igazából ezek mennyi ideig jönnek? Vajon? Got it. Stop the truck. Separate has been recovered. Defeat the remaining enemies and complete the mission. One less thing to worry about. Approximately 16,342 more to go. I suggest starting with the remaining Hydra forces in your vicinity. Gyere csak ide, onnan, azaz, mert az fel fog robbanni, vagy valami ilyesmi. Van egy quick strike-unk. Azzal rá lehetne lőni, és akkor lesz benne 2 bleed. Wolverine, köszönöm szépen, hogy benéztél. Jó pihenés neked is, szia! Nem, akkor lehet, hogy kellene egy quick slash. Ezzel öljük meg. Ez meg így kap 2 lifesteal-t. Azaz. Overkill, de kaptunk healt is, ami nekünk nagyon jó. Jó. Hát csak túléljük ezt a turnt. Jó, abból a robbanásból csodásan kiálltunk. Azért kapjuk rendesen. ...16-os bleed. These delays can be quite frustrating. Infuriating even. I suppose by now I'd normally be tromping through the warehouse hurling the puny truck at the moon. Don't worry, Bruce. I've got a pair of torn purple pants with your name on them. Lehetne whippet is csinálni. Na várjunk egy picit. Knockback-kel nem tudom oda lökni.
Akkor lehet, hogy a whippet kellene, úgy, hogy így, és azt odahajítani. Vagy inkább toljuk, de ezzel meg ő sérül meg, akkor azzal inkább így. Hydra standards have fallen a great deal. Hát figyeljetek, szerintem ez így is úgy is meghalnak, úgyhogy nagyon már nem is gondolkodnék ezen. Nincs elég heroizm. Nézzünk még akkor ide is egyet, hátra tudunk egyet. Aha. Ezzel ez meg is pusztul, de ez a bleedbe úgyis belehal, szóval teljesen mindegy. Nyírjuk ki. És ez meg a bleedbe most belepusztul, így is úgy is. Még jó, hogy volt rajta páncél. Aha. What is this thing? Bad guy crate, full of bad guy stuff. Bad guy crate. From the time of the first hunt. That glyph means barrier, that one almighty. Something, gods and demons. So a spooky bad guy crate. Very spooky. Designed to contain powerful magic. Be careful. Got it. Don't cross the streams. Never do. How about we get this thing back to the Abbey and see for ourselves? Egy csillagos mission ratingünk van. 62 glassnak kaptunk ilyen fizetőeszközt, és akkor meg is van a Marvel Captain, vagy Captain Marvel-es comic bookunk. Tök jó. Tök jó. És plusz 2 Friendship Blade-del és Captain Marvel. I didn't get Hydra bombed until my 10th run with the Avengers. Kid, you do know that I'm a good 3 centuries older than you, right? Then you've got a lot of catching up to do. Okay, Abbey tournament tonight. Sure about that? Last one got a little heated. The eternal spirits of vengeance take technical fouls very seriously, especially in the fourth quarter. Forget it. Tonight is movie night. It is always movie night. Exactly. Wow, out of jail again? Who made this game? Wilson Fisk? Well, if parking is free, clearly no one from Manhattan. You know what they say? All work and no play is how we ended up with Ultron. Come on, you should hang out. I should rest. Another time. Csak itt most lesz majd egy csomó tevékenység, amiben részt tudunk venni itt a többiekkel, tehát én úgy olvastam, hogy van egy csomó minden, amit meg lehet majd csinálni velük. Akár a... Let me see. How did this work again? Navigate Superlink finally. Aha. Superlink. Nico Minoru. És akkor itt vannak a message-ek. Aha. Ja, és akkor ezt most be tudjuk írni. De nem respondoltunk, vagy igen? Most nem is tudtunk volna mást választani egyébként. És valaki ide megkopogott. Good. You answered. Getting hard to keep finding ways to say open door around here. And despite what Robbie says, I don't think the staff of One speaks High Elven. Blood magic stuff. Cool room. Spacious. Aw, is that bed for Charlie? Yes. So,
If you're planning on giving me some sort of brooding code of the stoic warrior speech, I'm immune. Just ask later, Magic. From what I just saw out there, whatever crazy ancient living weapons stuff Caretaker put you through back in the day did a real number on you. We got a lot of work to do. Work? Yeah, talking to people, making friends, basic human stuff. Or quasi-human. You're a Midnight Sun now. One of us. Nico, I was just Hydra bombed. I could use some rest. You and me both. Been bad dreams every night for me lately. I, keep seeing Wanda. She... Never mind. I will meet you outside. Yes! I'll go nuke us some popcorn and you pick out a movie. Oh, and it may just be the two of us. The others went outside, needed to cool off. Really need to hang a fan over that forge. Or maybe crack open the casket of ancient wonders a little? Tehát itt mindig lesz majd a tevékenységeink után egy ilyen bónuszt tudsz, amit tudunk csinálni. Igazából most le is feküdhettünk volna aludni, de ehelyett most el lehet menni, és akkor itt különböző dolgokat csinálni. Something tells me you don't have a favorite movie. Well, we can start you out with one of my favorites. És akkor lehet itt join hangout. És akkor choose hangout. És akkor nézzünk most együtt filmet. És akkor ez is egy olyan tevékenység, amikor ők dumcsiznak, meg majd kapunk friendship bónuszokat. I get why facing Lilith won't be easy. I was 15 when I found out my mother was capital E evil. Was your father there for you when you found out? Dad was evil too. Long story, lots of drama. There was a cool dinosaur. I'll fill you in later. Look, I'm glad my mother is gone, but yeah, at times I just want to hear her voice again. Some days I'd give anything to make that happen. Makes me hate her even more. Lilith gave birth to me, but Caretaker was my true mother. Right, so your adoptive mom raised you to kill your birth mom. You'll fit in perfectly. Enough about her crappy parents. You missed out on decades of good movies. It's my solemn duty to fill this knowledge gap with the best examples I can provide. So, the first thing you need to know, the glowing briefcase is a metaphor. I really needed that. És plusz 7. És kapunk is outfitet. Epic outfit. Aha. So, what did you think of the movie? És nulláról plusz 7-re felmegyünk egy ilyen tevékenységből. You've been dead for 3 centuries. I'm not so sure I was dead. Not exactly. És gondolom, ennek a friendshipnek majd a harcokban is lesz jelentősége. I dreamt. Of what? Of everything. Much of this world is familiar to me. I know it from my dreams. That's not creepy at all. So, do you know everything? No, think of it like this. I know what a car is, but I have no idea how to drive. You're up to date, but not omniscient. Then I'm guessing you don't know much about me. Just what you shared earlier. You're always free to ask, like, what's the staff of one, or who were the runaways? I had some questions about your staff. Sure. But first, the basics. The staff of one interprets words or phrases as spells, but it can only cast a spell once. No repeats. Oh. Can you tell me how the staff of one functions? It's, blood magic, so my own blood is required to summon it. You wouldn't believe how many adhesive bandages I go through each year. What about the words you speak? They come true.
Kind of, and not always the way I expect. It's like making a wish, but you can never make the same wish again. I should get going. Good timing. Looks like Caretaker wants to speak with you, and wow, I should get to bed. Time flies when you're hanging out. És akkor innentől kezdve, gondolom, megnyílik egy csomó ilyen opció. Vagy majd a franc tudja. Looks like you're finding your way around. Maybe making some new friends. I was planning on getting some rest, but... Things are moving at a frantic pace. For all we know, I'll be landing a jet on the roof with Mr. Stark this afternoon. Not quite like it was in the good old days. I remember many sleepless nights and blood-soaked days. Always on the hunt. I'll give you that. But there were times back then I wouldn't trade for anything. With both you and... Agatha? Where is Agatha? I am sorry. I should have had this talk with you much sooner. But you should know... Agatha... She's no longer with us. What? That is impossible. She was so... Fierce, indomitable, or maybe just kind to a fault. You do not have to do this. Thank you, but I do. I haven't spoken to anyone about what happened. And more so than anyone, you deserve to know. Agatha died in an accident caused by her protege, Wanda Maximoff, Scarlet Witch. The Midnight Sun's latest recruit, a powerful spellcaster in her own right. Perhaps the most powerful Agatha and I had ever seen. Wanda's abilities were growing. Too quickly for my liking. Agatha was determined to help her control them. I tried to caution her, but she would not listen. There was an incident. An accident, I'm sure, but... Agatha was killed. Yes, incinerated in an instant. Not even ash to remember her by. The others were heartbroken, as was I. But I also saw the danger, the threat, if Wanda's powers were left unchecked. So I did what needed to be done. I sent Wanda away, to the Sanctum Sanctorum, to study under Dr. Strange. I know the others still harbor a great deal of resentment towards me for it. Aha, és itt lehet dönteni, hogy ez egy sötét, vagy egy világos választ adunk. Én azt gondolom, hogy you made the right choice. Wanda's powers were so out of control they cost a life. Your decision may have saved lives, if not the entire Abbey. I like to believe that, especially given her current situation. Wanda, Agatha, it seems we have lost them both now. I conjured a small shrine to Agatha's memory on the grounds, hoping to find some solace, a way to move forward. You should pay your respects. Maybe you'll find what I couldn't. Good night, Hunter. Hunter Dark Balance Points. Ha bármelyik útvonalnak a végére érünk, a világos vagy sötét oldalnak, akkor kaphatunk nagyon erős képességeket egyébként. Jó, oké. És a kutya megmutatja az utat. Oh. Itt van Agatha. Agatha?
always did have the most remarkable eyes, Hunter. Just like your mother's. Maybe that's why you're the first. The first? To commune with the spirits, of course. Is this a trick of some kind? Because I am not amused. No, it's no trick, dear. You're just the first to see me. By now you've heard I had a bit of trouble with my corporeal body. I actually find it quite liberating. You are dead. Always straight to the heart of things. That's my Hunter. You seem strangely at ease about this whole thing. After 1,000 years of living, you learn to take things in stride. Even death. And what have you been doing all this time? Meet me by the cave just over there. You know the one. The Blood Gate? Caretaker always told me to stay away from that place. I think we can safely lift the veil on a few more of our secrets. What's the worst that can happen? Itt van egy ilyen, úgymond, véres kapu. Na, viszont innen fogjuk folytatni, srácok. Én itt most nyomok egy mentést mindenképpen. Ezt szóltak, hogy ezt nagyon-nagyon figyelni kell, mert ha látszik is autószév, 8 óra 12-kor volt. Úgyhogy nagyon-nagyon durván menteni kell a játékban, mert nagyon sok helyen nem ment a játék. Nagyon ritka, hogy ment. Ja, de mi most mentettünk, srácok, köszönöm szépen nektek a figyelmet. Pénteken fogunk találkozni, és ugyanezt fogjuk folytatni. Nekem nagyon tetszik. Úgyhogy azt gondolom, hogy most erre kicsit rá fogunk most izgulni, aztán itt megnézzük az összes karakter lelki világát és egyebeket. Köszi nektek a figyelmet, legyetek jók, ha tudtok. Pénteken délután találkozunk, addig mindenkinek szép estét, holnap meg szép napot. Sziasztok, srácok, minden jót!